Ez a kettő amúgy nagyon tetszik. A váj tetszik, vagy maga az, hogy van egy kis pajasz rész, ami hosszabb? A pajasz része is nagyon és akkor a tetszik. frufruti is szeretnél egyet? Igen, lenne egy kis frufru. Igen, ezekhez hasonlót szeretnék, de amúgy rá szeretném bízni magamat, hogy így te látod, hogy mi áll amúgy jól nekem, szóval ezt így rád bízom. Volt már frufrut? Volt. És akkor is szétdobja itt, vagy azért tudod előrefele hordani? Ahogy tudjam előrefelé is hordani. Oldalt is akkor azért tartanál meg Igen. kis pajasz részt, és akkor úgy gondolnád alapból, hogy a pajasz egy kicsit hosszabb legyen, de itt azért szűkítsük be és szedjünk belőle. Igen. És legyen teljesen kapcsolat nélküli a hátulja, és legyen minél hosszabb, vagy azért egy kicsit kössük bele, és ennek is szedjük a hosszából. Általában itt nagyon nehéz szokott itt lenni nekem, és az kicsit zavar. Szóval akkor így a tornyosul is így puffad ki. Igen. Valószínűleg ezt az egészet tényleg azért érzed, mert egészen sok ugyanabba a pontba beesik, azért van az, hogy tényleg ennyire belapul. Hogyha be van rétegezve, akkor meg jó tud lenni. Amúgy egy tök egészséges hajad van. Szóval látom, hogy te szerintem jól kezeled, nem tudom, hogy abból foglalkozol vele. Igen. Tök jó. Csak vékony szellem nagyon, ezért amúgy nagyon be tud lapulni. Akkor mosunk egy helyet, aztán akkor nekiállatunk.